Sziasztok! Ez itt a Alternatív, én pedig Hutanó Emil vagyok, és most eljöttünk ide a Gólyába. Mégpedig azért, mert a Kicks Tape Soundtrack Release Buli lesz most nem sokára odalent. Azaz a Kicks című dokumentumfilmnek most fogja bemutatni a filmzenét és minden ahhoz kapcsolódó zenei anyagot egy buli keretein belül. De előbb beszélgessünk az alkotókkal. Dáviddal kettőn csináltuk ezt a filmet, szóval igazából a ilyen zeneisége az már így, annak volt egy ilyen eredet története, de szerintem nagyon sok szempontból így közel vagy hasonlít az ízlésünk. A filmnek a zeneszerző az Kalotás Csaba, vele kezdtünk el dolgozni. Szerintem egy ilyen másfél évet dolgoztunk vele összesen, nem kb. Így annyi Igen. volt. Úgy van, hogy a film zenéből csináltak egy mixtépet, amiben fel vannak használva ilyen audioszkitek is a film ilyen hangszövetéből, ilyen dialógok, meg atmoszférikus ilyen zajok, és akkor ebből csinált a Blue Sun nevezetű kiadó egy ilyen szekvenciát, ami egy ilyen mixtape, és akkor annak lesz a közös meghallgatása lent, amiben a filmzenének a nagy része benne van, mondjuk a filmhez írt zenék túlnyomó többsége, meg egy-két ilyen megvett zene is. Ja, hát így a film zeneisége az így kb. Részemről így ott kezdődött, amikor így letöltöttem az első ilyen MP3-at 12 éves koromban, és így valahogy ez a szubkultúra, meg gördeszkázás, meg zene, szóval ez így mindig is nagyon szorosan összefonódott. Volt egy nagy input bennem is, a Bálintban is, egyébként a Sanyéknak is egy ilyen tök erős, egy ilyen meghatározó dolog, mint mindenkinek a zene. Hát nagyon sokat kísérleteztünk, szóval így ott volt a Csabi is, és hogy gyakorlatilag így összedugtuk a fejünket, és kísérleteztünk. Igen, nagyon eklektikus szerintem a filmzenéséget, van benne egy komoly zenei szám is, kísérleti elektronika, vannak ilyen dábosabb, nem tudom, olyan bészesebb cuccok, meg a Sanyinak a saját zenéi, amiket ő hallgat, amik ilyen magyar hip-hop előadók, szóval hogy így az egész egy ilyen, ez volt szerintem a legnehezebb abban, hogy ilyen, ezt az eklektikusságot így úgy találjuk meg, hogy közben meg egy ilyen stílushelyes tudjon maradni, vagy hogy legyen valami következetesség benne. És akkor utána lesz egy ilyen kis bemelegítő kis DJ-skedés, és utána meg a Busa Pista meg a Pepino freestyle-olnak 2 órát, és utána meg ez a kiadó, aki csinálta ezt a mixtépet, ők játszanak majd. Elég durva ilyen túltermelés volt azért, ahogy ezt a filmet csináltuk, szóval nem tudom, bekerült a filmbe mondjuk 30 jelenet, de mi legyártottunk kb. 200 jelenetet, szóval van még ezen kívül nem tudom, rengeteg zenés jelenet is, és ugye maga az a dilemma, hogy ezért próbáltunk törekedni egy ilyen dogmásabb, ilyen nyersességre, nem akartuk túlzenélni a filmet, de végül is szerintem túl is zenéltük a filmet, de valamennyire így hittünk abba, hogy ez így elkerülhetetlen, igazából annyira szerves része, így hogy valahol találtunk egy ilyen jó párhuzamot. Hát én mostanában nagyon sok ilyen kumbiát hallgatok, meg bossanovát, de ez egy más világ. Nagyon sok rádiót szoktunk hallgatni, NTS Radio, az így az ilyen fő, ami mindig szól otthon.
Hát én a Spotify play, vagy szoktam hallgatni, a week AI által kidobott ilyen algoritmusos ízléscsokromat, amit így nekem ugye kidob az eddig hallgatott zenék alapján, az nagyon ez tényleg inspirál szokott lenni, mert amikor nagyon betáll, 2-3 számot így úristen. Szeri Viktornak az új darabjának, a I Quit Ordinary Dancing, annak a zenéje nagyon izgi volt, meg a Bál című darabnak a zenéje. Igen, ez vicces, hogy ki lesz adva kazettán a filmzenéje, mert hogy mindig mondtuk a Csabinak, hogy legyen ilyen kazettás hangzás, mert hogy nem tudom így, én például nagy rajongója vagyok a Daniel Johnstonnak, akinek nem tudom, a 80-as években volt valami ilyen gagyi felvevője, és így klampírozott a zongorán, de közben hallod a parketta recsegését, meg így valahogy ez az ilyen tört hangzás, vagy annyira, vagy egy ilyen, vagy nekem ez egy ilyen őszinteséget sugároz benne, hogy nem azt hallod, hogy ilyen nagyon tisztán, nagyon, nem tudom, nagyon ilyen letisztult hangzás, hanem mindig azt kerestük, hogy mi egy adott hangszernek az ilyen kopott, ütött, recsegős hangzása, meg hogy például volt ez a Vége fő címzene, és akkor volt egy ilyen Tortoise szám, és akkor emlékszem, hogy így úgy magyaráztam el a Csabinak, hogy volt benne egy ilyen kis prünttyögő hang, ami ilyen tök játékos, és volt benne egy ilyen tök szomorú ilyen bassline, egy ilyen bőgő, és egy kicsit így a Sanyi sorsa, vagy élete, vagy története is picit ilyen, hogy így ott van ez a játékosság, de hogy így mind ez alatt, meg van egy ilyen nagyon, nagyon mély, nagyon fájdalmas, meg úgy definiáltuk, hogy ilyen happy sad zenéket kerestünk, ilyen melankolikus dolgokat, amik egyszerre nagyon szépek, de így el is sírod magad rajtuk. Így kicsit ez volt az irányadó sok mindenben. Hát akkor biztatunk mindenkit majd, hogy nézzük meg a filmet moziban, meddig megy még, reméljük, hogy még sokáig. Kívánom akkor, hogy minél többen lássák a filmet, és gratulálok hozzá. Most pedig jó bulit nektek, és köszönöm a beszélgetést. Nos, ez volt a Buli a Gólyában, remélem tetszett nektek ez a videó, mert hogyha igen, akkor kövessetek be minket a YouTube csatornánkon, mert több ilyet láthattok, valamint az összes többi felületünkön, és linkeljétek be azokat a bulikat, ahova ti fogtok menni, vagy pedig írjátok meg kommentben.